Mi ez már megint? Basszus, Harry, 4 nappal át évet takarítok, és te mindig szanaszét hagysz mindent. Na jó, most lett elegem. Ó, végre meghozták a telefont, amit rendeltem. Nézd már, itt egy magyaró. Ó, basszus, ez csak az ujjam. Éhes vagyok, ide azzal a melbimbóval. Ezek szerint akár csajozni is tudnék a babák nyelvén. Szia, te szép lány! Szia! 10-ből semmi, se baj, itt egy magyaró. Aucs! Múltkor megittam 15 üveg sört, 2 üveg pálinkát, hallod, totál meg sem éreztem. És ezt meséltem már, hogy egyszer ittam egy 99 fokos töményt. Hallod, totál meg sem éreztem. Ha nem fogod be mindjárt, csárdás fogok járni az arcodon, és azt majd megérzed. Egészség! Hát a gyere tudom, MCA! Hát a gyere tátszol velem, babám, de parti. Haverod kicsit kidőlt. Haverom, ez nem veletek jött? De ki a franc ez? Egyébként, ha postán felad valaki egy varázslatot, akkor azt is külön megjelölik a dobozon? Mint például, amikor törékeny egy csomag? Na, azt mondja, ez is egy varázslat. Jó van, csak óvatosan. A rézangyalát! Ha Laci! Ha vérszityolázó lettem! És te még olcsó megúsztad. Ez csinálja meg a mindenségét! Ez csinálja meg a mindenségét! Fogyi! Ó, na nem már! Fogyi! Hallod? Nem, ez még mindig nem jó semmire sem, csak véletlenszerűen kiír egy számot. Ha te esetleg egy kolumbiai kokainbáró vagy, azt tanácsolom, hogy ne ezt használd mérlegnek. Itt az anyag, itt a pénz. Várjál még, ne olyan gyorsan. Mi a franc ez? Ti hülyének néztek minket? Várjatok, valaki írt nekem Facebookon. Na, jó, csak anyukám volt, hogy hazafele ugorjak be a boltba tejért meg kenyérért. Srácok, nincs egy kis aprótok? Kéne a bevásárlókocsiba. Tessék. Jó, köszi. Nem értem ezt a fickót. Ezen így kiakadni. Az sokkal durvább volt, amikor én vettem pár üveg sört a boltban, és csak otthon vettem észre, hogy nem fél literesek, hanem csak 0,4-esek. Egy Mária és Józsefet. Zene? Valami meghitt kéne. Ja, igen, dubstep jó lesz. Gyerekek, nézzétek! Mária és József. Jó, de jó! Finom volt a vacsora. Na, akkor kezdjük el. Mehet? Oké. Nem, én biztos, hogy ezt a jelenetet nem fogom meganimálni. Ezt a 4000 forintos léggitárt neked találták ki. Elnézést. Ez egy dedikált léggitár. Ugye mennyivel jobban hangzik? Ez mi? Ez Jimi Hendrix egyik gitárja az 1969-es Woodstocki fesztiválról. Több híres szám... jó van, álljál le. Dedikált? Nem, viszont az az érdekessége, hogy... Jó van, közcsá. Itt most mit kell nézni? Ez itt egy dedikált léggitár. És ki dedikálta? Hát mit tudom én, de kajak dedikált. Dedikált. Uram, van önnél bármiféle vámköteles áru? Nincsen. Uram, láthatnám a csomagtartót? Ahogy sejtettem, 50 darab